váltás, flexelés, stb. Az pedig megint olyan, hogy nehéz megmondani, hogy mikor elengedhetetlen és mikor kell csinálni. Legtöbb önkormányzat ezért szabályozza rendeletben, és nyilván most a vízhelyzet elhárításra nem beszélünk. Aki azt mondja, hogy figyelj, nem érdekel engem, hogy a te fúrógépet hány decibe ad ki vagy a fűnyíród, ekkor és ekkor csinálhatod, és innentől kezdve pedig tilos munkanapokon, csinálhatod hétig vagy este 6-ig, de minden önkormányzat máshogy szabályozza, vasárnap ünnepnapokon pedig nem nyugodt. Tűzszünet és hadifogolycsere jelzés lehetnek, hogy nem reménytelen a béke Európában. A kormányfő azt is elmondta, az európai vezetők is érzik, hogy az emberek békét akarnak, és hogy Európa egyedül nem tudja megoldani a konfliktust. Egyre többen lesznek digitális állampolgárok, már 800 000-en regisztráltak a digitális állampolgárság programba. Vitályos Eszter kormányszóvivő emlékeztetett, az alkalmazással sokkal egyszerűbbé, gyorsabbá és biztonságosabbá válik az ügyintézés. Ráadásul a jövőben az igazolványokat sem kell magunk